kiteszed egy órára a fedelezbe, az egy óráig szalad. Az igen. Az lesétáltatja magát, nézgeti, mikor rátkázik, Szerintem az ilyen így. játékok ilyen. Szokatni kell az élethez. Magadat is. Ja. Na, viccelkedjetek már kicsit még. Hát ezzel jövőre Petél indulhat a fiatal lovasok között, nagy lovak között, az egy életes között. Bőséggel. Ez még nem az A, nem? Igen. Hát az direkt, igen. Ilyen alapszintű, csak ilyen 5 éves, 5-6 éves lovak, vagy 4-5 éves lovaknak, ebbe is indulhatnak jövőre 5 éves. Az, ahogy nézem, azok nem tudnak szokatni, hogy mozgásilag hasonló nézni. Megállni nem szeret. Mindig valamelyik irányba akarja tolni a seggét. Szerintem ezzel az üdepítélet is semmi volt. Hát a kicsivel nem lesz olyan sok. Legalábbis az utolsó, hát mikor, az utóbbi egy hónapban